Fogja, dugott ő. Bajtos! Ne tedd rá. Jó peremre. Add ide nekem. Is kell kicsit. Itt van, nézzé. Melyikek mennek ott, mi azokat adjátok. Melyik fákjákkal mentek? Ilyen venni. A tarz ide akkor már. Már 3 fág négy De elég. már elég a fág, add a pics. Melyikekkel kell jutni, azokon legyen sok. Jó. Láttál, forgassad a kereket. Melyiken nincs sok? Mit akar? Godolában nem sok. De az meg úgy. Ez a bojtos nem. Még nem. Csutak rá, csutakra. Hol van? Fordítson. Forgítsd meg! Szerzd elő! Hát én hátra voltam. Itt van a munkunk, ugye? Hagyjuk el. Megkötjük ó. Mi? Jól van, már jó vízes. Hol ott dugott-e?